Sziasztok! Ebben a mai videóban már tokabokázni fogunk. Én gyöngyike voltam, és ez egy családnak a története. Nem is húzom tovább az időt, hanem inkább kezdjük is el. Megnézem a jányom, hogy van. Dorothy elmesélte, hogyan szeretne jobb életet biztosítani a nagymamájának, Mit csinálsz? amihez pénz is kell. Hát anya, semmit unatkozok. Áthívhatom a barátnőimet? Ennyi lenne. Igen, mi persze, hogy áthívhatod, miért ne? Köszönöm. Meglátjuk, de cserében neked is segítened kell nekem. Esetleg megpróbálhatom. Át fogja hívni a barátnői. Akkor a bátyámat is tényleg? látni fogod. Azt hiszem, ha Jaj, nevet a Piki Baba. legyen ezen a nagy világon, Oké.